Röviden szeretnélek tájékoztatni, hogy mit is kell tudnod a no stress csaliról. Számomra a szelektív horgászat jelenti a pontyhorgászat csúcsát. Tudom, hogy hiába alkalmazom a megfelelő szisztémát, ha nincs hozzá optimális csalim, és hiába van megfelelő csalim, ha azt nem tudom eredményesen használni. Ebben a műfajban a kettő egymás nélkül semmit sem ér. Ez a csali ebből az indítatásból született. Azon pecásoknak ajánlanám, akiknek nem viszket a tenyere, ha pár órán belül nincsen kapásuk. A stabilitási indexnek köszönhetően a boilie szelektivitása pedig tovább növelhető. Egy apró trükk, amely mindhárom bait csali használatakor növelheti az eredményességedet. Én minden esetben csalifúró segítségével óvatosan és többször leszedve a forgácsot fúrom át a boilit. Ellentétben a fűzőtűvel, mellyel átszúrjuk a csalit, így nem keletkezik a boilie mikrorepedés, ami akár szabad szemmel nem is látható, viszont ennek hatására a csali minősége és szelektivitása lényegesen romlik. Amennyiben hasonló apróságoknak tűnő, ám de az eredményességedet növelő tényezőkről szeretnél beszélgetni, hívd fel telefonon, beszéljünk róla.